Vajdaságinak lenni nem földrajzi helyet jelöl, hanem életérzést. Vajdaság van egy hely neked, Debrákat itt megleved. Újvidék, Zenta, Szabadka, Moravici, Temeréni csapatban. Fáj a mindenre, jelent veszünk hitelre. gazterek és ingázók, Gazkalicán hintázók. Vannak vagy jönnek, Mindent összetörnek, csattíznak a másiknak. mindenki könnyen leírnak. Húzzanak a reszkőket, merjenek a jegősösös. Félelem és reszketés, kepekben a cigi és Belgóban megkopta, Horgos is Panuk ezt mondta. Nyitott tetős járat, kocsmázás nem várhat. Röndin traktor egyre megy, Debra feják egy helyen. Húsos burek az arcba, úgy megyünk a harcba. Mert üres mosba nem jó, Belkó bambusz kompró. Tótya kutya, de sárga, hentes hazor bezárta. Ájdetes is zsúcsó, Csipper fasír nem jó. Birkából lesz fieszkó, Roda van, nem Tesco. Látték vagyunk Peugeot, kávé nem espresso. Majca az póló, dubjákos és olcsó. Adidas vagy Mikey, originál bármi. Kedvencünk a Plazma Kex, what you don't, Forex. Vajdasága nagy a fű, nem viszi a kasza. Aki magyar Szembriában, az a nagyon fasza.